És ezt jól is tettem, így van. Tulajdonképpen hát nem mondom, hogy kiknek a nevét kaptam meg, hát a szüleinknek a nevét kaptam meg, ezt ő nagyon jól tudja, és ennyi. De nem esik rosszul a lányodnak, hogy nem ráhagyod azt, amit van, hanem... Nem, mert ő minden el van látva. Ő neki nem kell az én 33 négyzetméteres lakásom. Összesen ennyi vagyonod van? Ennyi. Nekem az is olyan amortizálva, hogy testet nem tudom, rohad a vízórám, hogy a Murphy törvény, ez állandóan működik, tönkrement a televízió, de tropára, akkor tönkrement a zuhanyozó csap kicserélni, múlt héten a WC tartály, újabb nem tudom hány ezer, akkor hát maga a konvektor, az egy darab konvektor. De ezeket a javításokat... meg azt mondja, hogy kérem szépen, ami eddig védett voltam, hát ő most nem védett mától, és 14 000 forintot fizetek erre az egy pici szobára. Otthon ülő vagyok, mert közben ez egy a Kuruclesi hegy aljában van, egy 150 négyzetméteres ház, 5-en lakunk benne, nagyon helyes szomszédokkal, felkapcsolattal, de alattam nincs szigetelés. Tehát jéghideg tulajdonképpen a lakás, egy ősi vadászház volt ez valamikor, és közlik velem, hogy sajnos nekem ez nem jár. Semmiféle, amit eddig az állami kincstár megadott, azt ők most nem adják meg. Mert nem vagyok fogyatékos, mert még van kezem és lábam. Megírtad harmadik végrendeletedet, ez azt jelenti, hogy készülsz a halálra? Persze. Nem mondod ki. De ez nem is adnak a kezemben. Amikor az első... De még képes lennél megölni magad? Abszolút mértékben. Amikor volt egy ilyen lógot, ott egy... De ez nem gyávaság, Béla? De, meg bűn mondják, igen. De neked könnyebb lenne, azt gondolod? De sokkal. Hát én állandó fájdalmakkal élek, azt szinte üvöltenék tőle, de nem akarok panaszkodni. Senki nem tartozik. Hát az, hogy alapvető dolgok, és nem tudok dolgozni, mert itt sokan azt hiszik, hogy én derűs jókedvemből nem dolgozok. Nem tudok. Szóval fölépek most már egy nyugdíjas klubban is, hát ott olyan fájdalmaim vannak közben, és ha már nem esik jól a föntlét, és ha bármilyen, és én égettem magam mindig, én odaadtam a szívem, lelkem. Én nem az a fajta színész voltam, aki azt mondta, hogy na még még zazál a ügyelőpultnál, bevesz, káposztafejek. Nem, én már reggel nem tudtam enni, meg egész nap már remegtem, este már rosszul voltam, és nem láttam a halálfélelemtől, a stressztől. Állandóan égettem. És nincsenek barátaid, akik segítenének? Nem voltak, és nem is lesznek. De miért nem? Nem tudom, akik voltak, meghaltak. Nagyon sajnos, az is egy ilyen hirtelen, egymás után. Akikkel úgy hallgattam, akiktől elfogadtam, hogy segítsenek, az egyik diszidált, a másik a családjával együtt, a harmadik, és a többi meg sorba, szinte havonta egy barátom meghalt. De sok ember van, sok színész kollégád van ráadásul ennyire nehéz anyagi helyzetben, de azért mégsem akarnak meghalni. Hát én már öreg vagyok. Hát az annyira nem vagy öreg. Meg ők tudnak talán valami más munkát találni maguknak. 48 000 forintból kell élned egy hónapig? Igen. És ebből 12 000 forint a villany, egy vacak kis lámpám van, egy ilyen kis halogén, főzni nem főzök. Mit eszel akkor? Semmit szinte. Most ha megkezdem, mit ettem az elmúlt héten, akkor azt hiszem, az valakinek hát még ebédre is kevés lenne. Hozzászoktam. De mit szoktál például vacsorázni? Semmit. Ebédelni? Hát nem tudom én. Hát nem sokat. Főt ételt mikor ettél utoljára? Hát tettem egy fasírtot, azt hiszem tegnap. Ez borzasztó. De nem gondolsz arra, hogy ha már ideológiai... Magamat, vagy kitegyenek az utcára, vagy... De ez a veszély konkrétan fenyeget, hogy kikerülj az utcára? Ez minden nap fenyeget. De ki tenne ki az utcára a saját lakásodban? Hát ez a cég, vagy nem tudom, nem tudok fizetni, nem tudom mit, nem tudom kifizetni. De zárták már el a gázt, vagy a villanyt a lakásodban? Hát már többször jöttek ki, hogy zárják. És megkegyelmeztek? Nem kegyelmeztek meg, hanem nem közölték velem, hogy én nem vettem észre, hogy ők nem küldtek számlát, és még aztán még elnézések kértek. És én még azt, hogy én nem vettem észre, nem fizettem be. És kikapcsolták? Nem kapcsolták ki, csak mondta a pasas, hogy azonnal adjam föl, mert már holnap jönni akartak, és kikapcsolnak. Az sem segít neked, hogy vannak emberek a környezetedben, akik szeretnek, és akik nagy valószínűséggel nem örülnének annak, hogyha meghalnál? Nem tudnak foglalkozni, mert ők is tele vannak bajjal. Nem csak én vagyok el, mindenkinek nehezebb lett.
És épp az egyik a legédesebb szomszéd házaspárom, aki ott a férj lett hirtelen egy nagyon beteg, és egy nagyon kemény műtéten esett át. Neked is volt már 2 infarktusod. Igen, volt, és félek, hogy most, amikor fájt a bortám tegnap előtt, hogy ez nehogy hát azért ennyire van, mert ugye az volt a vágyam, sokat beszélgettem Cseráti Zsuzsival, és akit irigyeltem, hogy milyen kegye az, amikor az ember otthon elhalhat. Tehát nehogy le kell leugorni a Dunába, ne kell felakasztani magam, már megtanultam, hogy kell megkötni. Nem mondod komolyan, megtanultad, hogy kell megkötni? Ki is próbáltam. Ne hülyeség. De bármelyik nap megölheted magad? Bármelyik. Rám egy ilyen depresszió, vagy egy ilyen pánikroham, akkor igen. És az orvosoddal nem szoktál konzultálni ilyenkor? Már senkivel nem beszélsz erről? Orvosod nem is járok, mert amit közgyógyra kaptam eddig is használt, azt már ez a Máris szomszéd nevű egészségügyi miniszter megszüntette, nincs. Béla, remélem, hogy... Dolgozni nem kell, telepkedni. Béla, örülök, hogy így élted meg, és nagyon remélem, hogy ezzel az interjúval is tudtam, vagy tudok segíteni. Mert köszönöm neked, hogy te mindig, ha valami baj van, nem tudom, hogy miért csinálod, de úgy megtalálsz, mikor meg is sértettelek egyszer csúnyán, akkor is megkeresel, és úgy kíváncsi vagy arra, hogy mi van velem. Ezt neked meg külön köszönöm. Te egy ember vagy. Isten éltessen, Béla. Ennyi volt már a Frisbee. Jövő héten találkozunk legközelebb itt a TV2-n. Most énekel Lakatos Krisztián. Minden jót a viszontlátásra.